Sziasztok! Szeretettel üdvözlök mindenkit, Tamás vagyok, és a mai tartalom a Hifi Showról fog egy rövid kis élménybeszámolót tartalmazni. Gaben barátom invitálásának tettem eleget, amit ezúton is köszönök szépen neki. Bár nem ez volt a terv a szombati napra, de mégis nagyon örültem, hogy végül is kimentem erre a rendezvényre, és megmondom őszintén, hogy nem úgy mentem ki, hogy én most ebből tartalmat fogok készíteni, hanem mint egy teljesen normál, teljesen átlagos a téma iránt érdeklődő ember, ezért aztán nem is készültek olyan felvételek, illetve hangfelvételek, amiket azért szoktam készíteni, csak is a mobiltelefonomat vittem magammal, semmilyen más eszközt, és így a képminőség és a hangminőség olyan, amilyen. Ezt utólag már nem nagyon lehet javítani, de remélem azért így is valamennyire élvezhető lesz. Miután megérkeztünk a rendezvényre, rögtön egy előadássorozat kezdődött. Ebben Égerházy Attila, Koscsó Ferenc és Szekeres István tartott bemutatót, illetve élménybeszámolót, valamint technikai információkat zúdítottak a nézőközönségre. Szekeres István a hangszedőkről és a különböző tűprofilokról tartott előadást, amelyben nagyon szépen lépésről lépésre elmagyarázta a nézőközönségnek, hogy mik a különbségek a különböző tűprofilok, illetve az árazás között, és hogy hangminőségben ez mit is fog jelenteni, hogyha valaki árkategóriákat ugrik hangszedő vásárlásakor. Ezután Égerházy Attila beszélt az új albumuk elkészítésének folyamatairól, amely a Direct Metal Mastering folyamaton keresztül készült el, és hogy milyen kihívásokkal szembesültek, mikor ezt elkészítették, illetve a technikai részletekről mondott néhány információt. Koscsó Ferenc pedig a digitalizációról beszélt, tartott egy előadást, amely nagyon sok és hasznos információval szolgált a nézőközönségnek, majd ezek után végig is lehetett hallgatni a különböző eljárásokkal készült felvételeket, amely nagyon tanulságos volt mindenkinek szerintem. Az előadás sorozat után meglátogattuk az összes demószobát. Nagyon sok olyan emberrel találkoztam, akikkel eddig csak a social médián keresztül tudtam kommunikálni, de most ennek a rendezvény kapcsán személyesen is tudtam találkozni. Itt találkoztam Mészáros Jánossal. Aki esetleg nem tudná, hogy ő ki, akkor annyit elárulnék, hogy ő az az ember, aki high-end mozgótekercses hangszedőket javít, és európai, de szerintem lehet, hogy már világszinten is elismert szakembernek számít ezen a téren, és ő annak az apropóján volt ott, hogy bemutathatta a saját termékeit, saját maga által készített hangszedő, illetve a lemezjátszója. Erről fogtok most majd egy kis rövid beszámolót látni, ahol ő saját maga fogja bemutatni a termékeit. Mészáros János vagyok. 2012 óta foglalkozok mozgótekercses hangszedők szervizelésével itthon Magyarországon, ami most már ilyen, ilyen nemzetközi szintekre is eljutott, ami gyakorlatilag azt jelenti, hogy dolgozok az Audio Silentnek, a Hanze Hifinek és a True Life Audio-nak is. De most ők azért eléggé nagy neves high-end gyártók.
És mondjuk úgy, hogy azon felbuzdulva, a sikerekből felbuzdulva úgy gondoltam, hogy tervezek és építek egy saját hangszedőt. A Marfox Silver 2B, azért B, mert ebből van egy A is. Illetve van egy Crystal nevezetű, az egy olcsóbb modell lesz, amit most nem hoztam ki, mert és gyakorlatilag ez teljes mértékben prémium anyagokból van készítve, tehát a japán Ogura gyárnak a természetes, egy tömbből kihasított gyémántjából van csiszolva, hogy ez az úgynevezett Paratrace, ilyen nagyon érdekes, ilyen lándzsa alakú gyémánt. Ez borszáron van, illetve színezős tekercselése van a hangszedőnek. Ez variálható vagy 2-től 8 ohmig, ez a A B pedig, ami itt van, ez pedig 12-től 24 ohmig variálható. A kimenő jelszint az egészen 0,6 millivoltig kitolható, tehát egyáltalán nem kell hozzá transformátor, az A-hoz pedig ajánlott transformátort használni. A lemezjátszó szintén saját készítésű. Nos, igazából viszonyultam egészen az 50-es évekig, amikor ilyen óriási nagy csapágyházakat készítettek a stúdió lemezjátszókhoz. Értelemszerűen sokkal rezonanciamentesebb anyagokat felhasználva, mint az 50-es években, mert ugye mindent vasból kiesztergáltak jóhoz. Most itt igazából olyan alumínium ötvezetekből van elkészítve a csapágyház, illetve a karbázis, illetve még a motorház is, ami a lehető legkisebb rezonanciát produkálja. Egyébként volt itt egy nagyon érdekes kérdés, hogy miért ilyen magas. Azért, mert a rezonancia síkokat így el tudom egymástól tolni. Tehát ez az alaplemez, ez nem fogja közvetíteni azt a rezonanciát, ami mondjuk ebben a síkban van, mondjuk a kar felé. Ez csak ennyi. Akkor kérdésem, milyen zenét szeretne meghallgatni? A Csapét. Jó? Csapét? Ragaszkodik. A demószobát, amiben János bemutatta a termékeit, a Dream Audio rendezte be, hogy milyen komponensekből állt ez a rendszer, ezt majd a leírásba belerakom, nem szeretném itt most felsorolni. Az biztos, hogy amit János megalkotott, az bármelyik high-end rendszer mellett megállja a helyét. Igen magas hangminőséget képviselnek ezek a termékek, amiket ő elkészített, mind a hangszedő, mind a lemezjátszó. Aki ott volt, látta, hallotta, és öröm azt látni, hogy egy magyar ember ilyet alkot. Csak gratulálni tudok neki, sok sikert kívánni, és nem csodálkoznék azon, hogyha a közeljövőben nem lenne szabad ideje, mert annyi ilyen hangszedőt kell gyártania, vagy lemezjátszót. Ez a bemutató volt az, amire egyébként egy kicsit vártunk,
hogy meg tudjuk nézni, meg tudjuk hallgatni. Az összes többi demószobába is a hangminőség természetesen a felső kategóriát tükrözte, valahova éppen hogy csak befértünk, és úgy hallgattuk meg a rendszert, amíg ott össze volt állítva. Aki esetleg az idén nem tudott eljönni, annak mindenféleképpen javasolnám, hogy a jövő évig jöjjön el, hogy lássa, hallja, illetve hogy tapasztalatokat gyűjtsön, és hát ez egy óriási nagy élmény. Köszönöm a figyelmeteket, találkozunk legközelebb, sziasztok!